Ez itt a Blogben Minutes első évada, ahol a Blogben szakértőivel hallgathattok beszélgetéseket. Szó lesz a cégről, a termékeinkről, egy kicsit kielemezzük a kriptópiacot, válaszolunk a kérdéseitekre, és sok más aktualitást is feszegetünk. Betekintést szeretnétek a mindennapjainkba? Hallgassatok bennünket! További izgalmas tartalmakért pedig kövessetek minket a közösségi média felületeinken is. Sziasztok, Veszter Zoltán vagyok, és mint a Blogben Minutes műsorvezetője, házigazdája, sok szeretettel üdvözlök mindenkit a második adásunkban. Mielőtt belevágunk, szeretnénk megköszönni az első adással kapcsolatos nagyon pozitív fogadtatást. A YouTube-on, Spotify-on és Apple Podcast-on is több mint 1000-en hallgattatok meg minket, és igyekszünk ezeket az adásokat úgy összeállítani, hogy mindenki számára, azok is, akik már ismernek minket, vagy csak most hallottak rólunk először, érthető legyen. Ahhoz, hogy ez a műsor még jobb legyen, kérünk titeket, hogy bármilyen kérdésetek, észrevételetek van, jelezzétek nekünk akár a YouTube-on, vagy a Facebookon. Akik esetleg most ismertek meg minket, azoknak ajánlom figyelmébe a weblapunkat www.blogben.com, vagy a YouTube csatornánkat, ahol több videóanyag is van, ami bemutatja a Blogben céget. Na és akkor csapjunk is bele. A mai adásunk vendége Szabolcsi Andris, aki a Natrix CTO-ja, illetve a LinkedIn profil alapján a Blogben CTO-ja és a Banker CTO-ja is. Szia Andris! Sziasztok, üdvözlöm én is a hallgatókat. Andris, hogy is van ez? Elég összetett, de ma inkább maradjunk csak Natrix és Blogben CTO-ként, és így folytassuk a beszélgetést. Rendben van. Figyelj, amikor így elkezdünk beszélgetni, és nagyon sokan várták, hogy te is eljöjj a műsorba, és átbeszéljük azokat a kérdéseket, amik mindenkit érdekelnek, de mielőtt ide jutnánk, engem mindig érdekel az ember, hogy miért választja azt, amit választ. És nálad hogyan indult el ez, hogy programozó szeretnél lenni? Gyerekkorunkban úgy nagyjából egy korosztály vagyunk, azt hiszem, ez még nem tartozott az álomszakmák közé. Hogyan indult ez nálad, és miért? Ez egy érdekes kérdés, ez nagyon koránra nyúlik vissza egy gyerekkorba. Ez valahol Siófokon a 48 lakásos társasház aljában lévő háztartási bolt és a gimnázium első osztálya közé tehető valahol. Akkor még nem tudtam, most már így utólag azért tudom, hogy valahogy nekem a komplex dolgok nagyon egyszerűnek tűnnek, míg más embereknek a nagyon egyszerű dolgok, amik más embernek egyszerűnek tűnnek, az nekem nagyon nehéz. És az oda vezet, hogy én nagyon szeretem a matematikát, és valahol ez egy nagyon messzi, meg hosszú sztori, de egyszer majd visszatérhetünk rá, de egyébként ott indult el, és ott dőlt el, hogy én programozással szeretnék foglalkozni, és ez jól fog állni nekem. Ugye most ilyen általános iskola gimnáziumról beszélünk, akkor utána egyetemen te már programozó, matematikus? Igen, én a Műszaki Egyetemen informatikus szakra, műszaki informatika szakra jártam, illetve utána külföldön is hasonló szakirányon fejeztem be aztán az egyetemet, és aztán jött minden magától. Tehát ez is egy jó sztori egyébként, de majd máskor. Meséld el röviden, vagy jó, nyugodtan. Ez tulajdonképpen, amikor én befejeztem az egyetemet, külföldről hazajöttem, emlékszem, még karácsony volt, és beadtam a jelentkezésemet, mert miért is ne? Tisztán poénból beadtam egy nagy értékpapír számlavezető rendszereket fejlesztő céghez, adtam be már most elvesztettelek. Rajzomat. Pedig még nem beszélünk technikáról, de most elvesztettelek, de értem, hogy a nevét nem mondhatod ki, tehát, hogy egy... Igen, és gyakorlatilag semmi nem történt. Én már le is tettem róla, tehát ugyanúgy folytattam itt a Műszaki Egyetemen tovább a dolgaimat. Egyszer 3 hónapra rá, miután én jelentkeztem, egyszer csak kaptam egy telefont tőlük, hogy akkor behívnának interjúzni. És akkor kerültem kapcsolatba így a pénzügyi informatikával. Előtte egyébként még egyetem alatt nagy felbontású képeknek a képfeldolgozó algoritmusaival foglalkoztam. Ez nagyon jól hangzik így elsőre. Úgy képzeljétek el, hogy több 100 kilométer hosszú olajvezetékeket fotóztak le, röntgenfotókat, és a röntgenfotón kellett megtalálni hajszálrepedéseket, és olyan algoritmusokat kellett fejleszteni, amik ezeket megtalálják rajta. Mert ugye az olajvezetékben van a földbe, ezt röntgennel lefotózták. Nagyjából ezt jelenti, és ezeken kellett így algoritmusokat csinálnom és fejlesztenem. Én személy szerint, amit nagyon érdekesnek tartok nálad, hogy ugye, és minden rossz indulat nélkül, hogy nem csak egy programozó matematikus vagy, hanem te igazából, ahogy mondtad, ez a pénzügyi szektorból jöttél, és pontosan ezért tartom azt, hogy nagyon sokszor, amikor egy ilyen fejlesztésen, te teljesen más szemszögből közelíted meg, mint akár ezek a blockchain fejlesztők. Egy sokkal komplexebb képet látsz az egészről, és szerintem pontosan ezért nagyon érdekes, és nagyon örülök, hogy már tudtál jönni, mert hogy ezekről fogunk nagyon sokat beszélni. Én is köszönöm. Figyelj, a kérdés az lenne a következő, hogy mikor kezdtél el kriptózni? Ez is még egy jó sztori. Mondd el.
Ugye 2008. szeptemberében jött ki a white paper a bitcoinnal kapcsolatosan. Igen. Én 2008. december elején olvastam ezt a white papert, akkor teljesen értelmetlenül álltam az egész mögött, hogy Ugye, ne haragudj, de hogy botlasz egy ilyenbe bele? Tehát egy vadi új dolog, senki nem tud róla, mit keres ez a te ládádba, vagy hogy találsz meg egy ilyet? most mondhatnám, hogy mindenféle ilyen fórumokon én fönn vagyok, Aha. és gyakorlatilag egy ilyen közösségi, hát akkor még ilyen IRC csatornák, meg ilyenek is voltak, és gyakorlatilag egy ilyen csatornán botlottam én bele, Aha. ahol felhívták rá a figyelmemet, és akkor ott, tehát én nem is, akkor még talán Bitcoin cím nem is létezett, vagy nem, én nem onnan töltöttem le, hanem magán ezen a csatornán kaptam meg, és akkor eltettem, egy pár nap után olvastam el, és akkor teljesen értetlenül álltam, hogy de ez így hogy? Tehát, hogy ez annyira nagyon más szemszögből közelítette meg magát a pénzügyi világot, és annyira radikális volt, hogy én magam is egyébként először azt gondoltam, hogy szkeptikus voltam, hogy ez tud működni. Másik oldalról nagy örömmel meséltem otthon édesanyáméknak karácsonyi vacsorán, hogy mit találtam, és hogy én mibe fogok beszállni, amire hát nagyjából a szülők, mint tudjuk, hogy hogyan válaszolnak, hogy jó van kisfiam, hát persze, foglalkozz a saját dolgoddal, de ne ezzel. Van épp elég bajod. És 2009. februárjában egyébként én elkezdtem otthon bányászni. Akkor volt, amikor én elindítottam, ez nagyjából talán egy ilyen 4 hétre rá, miután elindult a hálózat. Pont ezt akartam kérdezni, akkor te bányáztál is, de akkor itt megkaptam rá a választ. Igen, én bányáztam is. És kb. Mennyit bányászott akkor egy gép? Gondolom nem annyit, amit most. Nagyon érdekes, mert talán egy 2-3 hétig bányáztam, tehát addig futtattam, és pusztán azért, hogy egyébként én elkezdtem a bányászatot, kaptam 5 bitcoint. De csak azért, mert elindítottam. Ez ilyen ajándék volt. A 3 hét alatt talán 4, valamennyit bányáztam ki. Amikor én elkezdtem, akkor ilyen pár százan, tehát a világon pár százan volt mindig a hálózaton valaki, aki ezt az egészet csinálja. Márciusra azért ez kezdett nőni már, tehát nem voltunk azért olyan sokan, és akkor itt még ugye nagyon gyorsan lehetett bitcoinhoz jutni. Ide tartozik egy olyan sztori is, hogy sajnos jó lenne, ha az a 9, valamennyi bitcoinon meg lenne. Az megvan? Vagyis hát megvan, csak sajnos én nem férek hozzá. Igen, ezt mesélted, hogy ott az a kulcsokkal, ugye. A privát kulcsokra, hogy mennyire kell vigyázni. Erre vissza fogunk térni a privát kulcsokra. Így van. Hát akkor igazából akár Satoshi is lehetnél. Akár, de nem én vagyok. Mindenki ezt mondja, kivéve azok, akik igen. Igazából a mai műsorunk fő témája egyrészt az, hogy bemutassuk, hogyan kerültél te ebbe a világba, de ami ennél még fontosabb lenne, hogy van nekünk egy Natrixunk. És szerintem ez az a platform, amiről nagyon sokat lehet beszélni, és ki lenne hitelesebb, mint te, aki ezt a platformot bemutatná nekünk. Itt jönnek a kérdések, hogy tehát mi is ez a Natrix? Hogyan tudnád nekünk bemutatni? Esetleg egy-két egyszerű példán keresztül megérteni, hogy mire jó ez? Hát először is megpróbálom gyorsan egy mondatba összefoglalni. Általában ezek nem szoktak sikerülni, legalábbis nem értelmesre szoktak sikerülni, vagy nem közérthetőre. A Natrix az tulajdonképpen egy blockchain platform. Ebből már van jó pár a világban, de mégis mi ez, meg miért csináltunk egy újat. Ez tulajdonképpen egy enterprise jellegű cégek működéséhez szükséges szoftverek fejlesztésére jó. Elnézést, itt hadd szakítsam meg, tehát hogy azokért, akik esetleg az angolal, tehát az enterprise jellegű, az ilyen céges ezt akartam jellegű. Pont kifejteni, igen. Hogy egy picit elemezzük ezt a mondatot, hogy mi is akkor ez, mert itt rengeteg dolgot mondtam most ezzel. Ugye, hogy a Natrix az egy blockchain platform, tehát eleve az, hogy platform, ez azt jelenti, hogy nagyon gyorsan lehet egyszerűen bővíteni, fejleszteni, tehát plusz funkciókat beletenni. Mást is még jelent a platform, de nagyjából ez a lényege. Az enterprise jellegű cégek, azok pedig olyan nagy vállalatok, tehát nagyon nagy vállalatokra gondoljunk, akik mondjuk nagyon sok ügyfelet szolgálnak ki. És itt most szánt szándékkal nem csak pénzügyi területre gondoljunk, tehát ne csak egy bankra gondoljunk, hanem bármilyen egyéb nagy ügyfélszámot kezelő számítógépes rendszerre tudunk gondolni. Gondolhatunk itt akár egy belügyminisztériumi nyilvántartásra, egy adóhivatalnak a rendszerére, egy TB rendszerre, egy társadalombiztosítási rendszerre. És tulajdonképpen maga ez a platform, ezt nem csak egy fejlesztési platform, ahol nagyon gyorsan, könnyen lehet fejleszteni új dolgokat, hanem biztonságos, egyszerű, gyors és megbízható módon lehet ezeket megcsinálni. És akkor itt jön be, hogy blockchain, ezt nagyon sokszor így szoktam mondani, hogy a blockchain a Natrixban ez igazából el van teljesen rejtve már a fejlesztők elől. A mai
blokkláncok tipikusan az, hogy smart kontraktokat nekiállunk fejleszteni, ahhoz nagyon részletesen kell ismerni egy blokkláncnak a működését, tehát például Ethereum, vagy Polygon, vagy bármelyik más láncról beszélünk. Ott magának a fejlesztőnek nagyon ismernie kell a háttérrendszert, ahhoz, hogy olyan megoldást fejlesszen, hogy az megbízható legyen. A Natrix platformnál ezt a blockchain réteget ezt gyakorlatilag teljesen elfedtük már a fejlesztők elől, tehát egy sokkal egyszerűbben programozható valamit tettünk le az asztalra. Ezáltal is próbáltunk egy ilyen hibrid megoldást, majd erről a hibridségről még fogunk szerintem beszélni. Mindenképpen igen. De hogy nagyjából ez a platform fejlesztőknek ad egy nagyon jó táptalajt, ugyanakkor a cégeknek is. Itt a fejlesztők alatt akár külső fejlesztőket is értesz, akik képesek lesznek a platformot valamilyen szinten használni, ugye? Igen, tehát ezt úgy képzeljük el, hogy nagyon sok ember van most, aki mondjuk open blockchain világába tud smart kontraktot fejleszteni. Az open blockchain az a nyitott blokklánc. blockchain, a publikus blokklánc világában. Például Ethereum, igen. Igen, például Ethereum platformra képesek fejleszteni. Viszont nagyon sok olyan fejlesztő van, aki mondjuk, tegyük fel, egy banki rendszert fejlesztenek, akik nem értenek a blockchainhez, mert soha nem foglalkoztak vele, és nem azért, mert nem tudják megtanulni, hanem mert igazándiból már így is elég sok tudás van nekik összegyűlve, és azokat a rendszereket kell fejleszteni. Ugye ezt a két nagy csoportot hogyan lehet összehozni egybe, hiszen sokkal többen vannak jelenleg azok, akik nem ismerik a blockchain technológiát olyan mélységében, és akkor hogyan fejlesztenek ők smart kontraktokat, hogy Ethereumon, hogy ha meg kellene, hogy ismerjék. Többen megkeresnek minket is, meg engem is, hogy figyelj, gondolkodok egy tokenen, vagy ez hogy működik, tehát teljes, az nem jó szó, hogy elveszettség, de hogy tényleg nem tudják az emberek, hogy ezt hogyan lehetne jól csinálni. Tehát külön szakemberek kellenek, akik segítenek nekik ezt megvalósítani. Igen, a Natrix platform az egyik ilyen szerep, vagy ebben a szerepben például ebben is egy híd szerepet szán, hogy a fejlesztők elől igyekeztünk elrejteni már azokat a bonyolultságokat, amik blockchain-nel járnak. Akkor ez ebből a szempontból egy nagyon izgalmas irány lehet. Figyelj, amikor beszélünk a Natrixról, többször elhangzott a biztonság kérdésre. És biztos vagyok benne, hogy ez mindenkinek az egyik legfontosabb kérdés. Hogyan biztosít a Natrix biztonságot? Ez azért most nehéz, mert megint próbálnék egyszerűen válaszolni rá, de a valóságban ez ennél sokkal bonyolultabb, vagy a fejemben most nagyon cikáznak a gondolatok. Az egyik az, hogy rávághatnám, hogy blockchain. Hogy blockchain van a rendszerben. Igen, de mit is jelent ez? Nagyon fontos, hogy a blockchain az nálunk, meg a blokklánc az nem egy cél. Tehát a Natrixban ez nem egy cél volt, hogy blokkláncot csináljunk, hanem ez egy eszköz. És a biztonságnak például az egyik alappillére az, hogy egy olyan adattárolási formában, egy olyan elosztott adatbázisban tároljuk, ami utólag nem meghamisítható, és ezt lehet validálni, és lehet auditálni. Elnézést csak azért, hogy azok, akik esetleg már ezen a szakmai szinten vannak, és próbáljuk leegyszerűsíteni, a nyitott blokkláncok, tehát akár az Ethereumra beszélünk, azért azt többen ismerik, hogy ott is ezek ugye elérhetőek, lehet őket validálni, nem megmásítható, ha nem történik valami, jobb esetben, hogy miben más itt a Matrix, úgy, ha tudsz egy egyszerű példát mondani, amit még én is megértek. Jó, amiben más, az tulajdonképpen az, hogy van egy elég erőteljes innovációnk, és az már a rendszer alap platformjában is, az alap részében egyébként egy nagyon fontos szerepet játszik, és a biztonsághoz egyébként nagyon sokat hozzátesz, egy elosztott kulcsgeneráló algoritmus. Jaj. Ez egy nagyon nehéz téma, és erre van egy nagyon egyszerű példám. Ugye filmekben mindenki látta már az atomrakéta indító pultot, ahol két kulcsos ember megjelenik, mindenkinek a nyakában ott van egy-egy kulcs, és a két kulcsot egyszerre kell elfordítani. Ahhoz, hogy valami kinyíljon, vagy valami történjen. Na tulajdonképpen az elosztott kulcsgenerálás az egy olyasmi, hogy mindenki a saját kulcsát tudja legyártani titokban, de mégis a két kulcs valahogy csak együtt tud működni, csak egyszerre tud működni, külön-külön nem fogják elindítani neked az atomrakétát. Tehát a valóságban azért fizikailag elég nehéz ezt ilyet csinálni, mert mondhatnád, hogy de hát ha nem ismered a két kulcsot, aki készít, tehát nem ugyanazt készíti a két kulcsot, akkor mégis hogy tudnak együttműködni. De erről szól ez az elosztott kulcsgenerálás, hogy hogyan tudunk úgy két kulcsot készíteni, mindenki saját magába titokba, hogy a két kulcs az mégis valamilyen matematikai kapcsolatban legyen egymással. Hogy ez hogy kapcsolódik ide a biztonsághoz? Hát úgy, hogy tulajdonképpen egyetlen egy, és most megint egy nagyon egyszerű példa, Ethereum kapcsán, ugye a publikus kulcsod az maga számlaszámod. Igen. Ethereum hálózaton.
azt a publikus kulcsot egy privát kulcsból lehet előállítani. Na most ez azt jelenti, hogy ezek szerint aki a privát kulcs, azé a Ethereumon a vagyon. Igen. Ez Igen. így van. Ez egy nagyon fontos dolog. Viszont tegyük föl, ha ketten szeretnétek egy publikus kulcsot generálni valakivel, úgy, hogy ne tudja egyikőtök se, hogy mi volt a kiindulási privát kulcs. Akkor lép szerepbe ez az algoritmus, végrehajtjátok ezt az algoritmust mind a ketten, akkor a vége az lesz, hogy lesz egy darab címetek, egy darab publikus kulcsotok, viszont mind a kettőtöknek lesz egy-egy privát kulcsa, ami külön-külön nem tudja nyitni. Nem fér hozzá. Pont mint a filmekben a két kulcs. Tehát így egy van. kulccsal nem tudod kinyitni, a kettővel ki tudod nyitni. A kettővel ki tudod nyitni, így van. Jelenleg Ethereumon én nem nagyon tudom, hogy létezne ilyen megoldás. Nincs, ez annyira egyedülálló jelen pillanatban, hogy nincs még ilyen, de erről is majd szerintem későbbiekben még fogunk beszélni, mert ez egy nagyon érdekes téma. De a biztonsághoz egyébként itt ad hozzá, hogy tulajdonképpen egy felügyelt rendszer, pénzügyileg mondjuk egy pénzügyi felügyelet által felügyelt rendszert hogyan lehet olyan kontrollpontokat az ügyfél kezébe adni, ami biztosítja azt, ami egy nyílt blokkláncon már eleve a kezében van, és ami a nyílt blokklánc, ami miatt létrejött. Ugye a transzparencia, az önrendelkezés, kontroll. És igazából ez, ha jól értem, ez is az a hibrid gondolkodás, hogy megadjuk azt az előnyét a rendszernek, ami egy nyílt blokkláncon van, de egy sokkal szervezettebb, rendezettebb formában. Így van, így van. Én is olvasgatom a Natrixot, és próbálom megérteni, mindig a veled való beszélgetésenknél úgy érzem, hogy tudok előrébb lépni egy nagyot. Technikai részeken, ha tovább lépünk egy picit, a Natrix nagyon megy. Tegyük fel, van rajta egy csomó cég. Ez mit jelent a blokkben esetében? Hát ez csupa jót jelent, mert tulajdonképpen akkor arról beszélünk, ugye a Natrix platformnak van egy platform tokenje, ez a BSO, a Blockstock. Gyakorlatilag itt a platform kapcsán minden egyes tranzakció után valamilyen tranzakciós díj hozzájárul ugye a rendszer működéséhez. Maga a platform token és egyébként a tranzakciós díjak, ezek eltérnek, tehát nem a klasszikus értelemben működik a rendszerünk. Ez is egy nagyon érdekes, majd szerintem erről is fogunk a későbbiekben még beszélni, mert ez önmagában egy sok időt el tud vinni. De tulajdonképpen az, hogy a BSO mögötti aranypoolba gyakorlatilag a tranzakciók, a felhasználási díjakból folyamatosan növekszik az arany. Tehát magyarul, ha jól értem, ez azt jelenti, hogy minél több cég van a Natrixon, annál több tranzakció történik, és a tranzakciók a Blockstockon keresztül növelik az aranypult. Így van. Pontosan ez történik. Ennek van-e bármi jelentősége az EBSO-val kapcsolatban, vagy kihat-e rá mondjuk a Natrix platform? Abszolút, hiszen az EBSO az maga a Blockstocknak az Ethereumon lévő megtestesülése. Ez fontos. Illetve itt már többször kérdezték tőlem, hogy miért EBSO a neve. Hát azért EBSO, mert Ethereum blokkláncon lévő BSO termékről beszélünk, vagy tokenről beszélünk, aminek maga a fedezete az a Natrix blokkláncon van, Blockstock formájában. Tehát az bele van stékelve egy olyan smart contractba, ami biztosítja azt, hogy az Ethereumon lévő EBSO-nak meg legyen a fedezete a Natrix platformba. Tehát itt a két blokklánc, ugye ez össze van kötve, ezt tudjuk, ez ilyen bridge technológiával, de nem a kártya, hanem egy másfajta technikával, de ez a lényege, így hívják. Ugye azáltal, és ezt az előző adásban kifejtettük, azok, akik esetleg most kapcsolódnak be, vagy ez az első adásuk, meghallgathatják az előző podcastunkat, ott pont Attilával arról beszéltünk, hogy az EBSO milyen arányban, milyen formában részesedik az aranypoolból. Akiket érdekel, tényleg hallgassátok meg, mert ott elég részletesen kifejtettük ezeket a dolgokat. Én úgy gondolom, hogy a Natrixról így van-e valami, amit még hozzátennél, amit esetleg nem kérdeztem meg, ami szerinted nagyon ide tartozna, nagyon fontos lenne, hogy az emberek tudják, és úgy gondolom, hogy ez egy elég technikai részre sikerült, próbáltuk érthetővé tenni, de hogy mi az, amit hozzátennél esetleg, vagy amit még fontos tudni a Natrixról? Talán még azt esetleg érdemes elmondani, hogy magát az egész platformot egyébként biztonság jegyében terveztük. Tehát ez tényleg mindig is a szemünk előtt lebegett, már egészen onnantól kezdve, hogy elkezdtük felépíteni a rendszert, vagy egyáltalán megterveztük ezt a rendszert, már akkor ezek voltak az első kérdések, hogy hogyan lesz ez biztonságos minden szinten. Tehát legyen ez egy fizikai infrastruktúra, tehát hálózati szinten, smart kontraktok szintjén hogyan lesz ez biztonságos. Ide tartozik egyébként a fejleszthetőség, de akár ne menjünk el amellett, hogy GDPR, banktitok, vámtitok, bűnügyi titok,
adótitok, tehát hogy stb., hogy ezeknek a titkoknak a kezelését hogyan lehet megvalósítani egy ilyen rendszerbe. Tehát ez egy nagyon fontos szempont volt. Köszönöm, Andris. Én úgy gondolom, hogy így a mai adásra ennyi elég lesz. Nem árulok el nagyon nagy titkot, hogy ennek lesz egy folytatása, amikor ezt kicsit mélyebben kifejtjük azt a technológiai fejlesztést, amiről már jelentek meg cikkek, és akkor a következő adásban erre mindenképpen visszatérünk. Remélem mindenki érdeklődését sikerült felkeltenünk, érthetőnek maradnunk. Én úgy gondolom, hogy a Natrix ez egy nagyon-nagyon izgalmas történet, nagyon sok lehetőség van benne, és igazából úgy gondolom, hogy ez még nagyon az elején vagyunk annak, amit ő igazából fog tudni. De erről, a vízióról, és hogy milyen fejlesztések vannak, akkor a következő adásban térnénk vissza. Továbbra is kövessetek minket a Facebookon, Twitteren, LinkedInen, és akkor egy hét múlva találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!